Szeretettel köszöntöm a gyülekezetet Isten tiszteletünk kezdetén, mai napi ószövetségi igéből egy mondattal. Jó az Úr, menedék a nyomorúság idején, gondja van a hozzá folyamodókra, de elsöprő áradattal vet véget ellenfeleinek, ellenségeit sötétség üldözi. Kegyelem nékünk és békesség Istentől, a mi atyánktól és az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Szeretett gyülekezet, Isten tiszteletünk kezdetén a 135. Zsoltár első versét énekeljük. Hirdető lapokon azt olvassuk, hogy családi vasárnap, ez még múlt hétről maradt rajta, de nem baj, mert minden vasárnap a gyülekezet nagy családjának találkozója, ami atyánkkal, az Istennel, és jó, hogyha ezt komolyan vesszük a mai vasárnapon is. A 135. Zsoltárral Isten szolgálatára, az Isten szolgálókat buzdítjuk az Úr áldására, szolgálat vasárnapján. Áldjátok az Úr nevét, akik neki szolgáltok. Áldjátok az Úr nevét, akik neki szolgáltok. Magasztaljátok őtet, kik hívő szolgái vagytok, kik állótok házában, és jártok tornácéban. Helyünket elfoglalva 135. Zsoltárt énekeljük tovább. A második, harmadik, 5. és 8. verset, tehát második, harmadik, 5. és 8. verset. Dicsérjétek, mert jó ő, áldjátok ő szent nevét. Jákobot, mint ő népét
Uram, teljes szívből kereslek téged, ne engedd, hogy eltérjek parancsolataidtól. Szívembe zártam beszédedet, hogy ne vétkezzem ellened. Áldott vagy te, Uram, taníts meg rendelkezéseidre. Ajkam fölsorolja szád minden döntését. Minden gazdagságnál nagyobb öröm, ha intelmeid szerint élhetek. Utasításaidon elmélkedem és figyelek ösvényeidre. Gyönyörködöm rendelkezéseidben, igédről nem feledkezem meg. Bánj jól szolgáddal, hogy élhessek, és én megtartom igédet. Nyisd föl szememet, hogy megláthassam, milyen csodálatos a te törvényed. Amen. Isten igéjét olvasom, szeretett gyülekezet, amely szól a mi tanításunkra. Máté evangéliuma 16. részéből, az első 12 versből. Máté evangéliuma 16. részéből, az első 12 versből, így szól Isten igéje. A farizeusok és a szadduceusok odamentek Jézushoz, hogy kísértsék őt. Kérték, hogy mutasson mennyei jelt nekik. Ő azonban így válaszolt nekik. Amikor esteledik, ezt mondjátok, szép idő lesz, mert vöröslik az ég. Reggel pedig ma zivatar lesz, mert vörös és borús az ég. Képmutatók. Az ég arcát meg tudjátok ítélni, az idők jeleit pedig nem tudjátok. E gonosz és parázna nemzedék jelt követel, de nem adatik neki más jel, csak a Jónás próféta jele. Ezzel otthagyta őket és elment. Amikor a tanítványok átmentek a túlsó partra, elfelejtettek kenyeret vinni magukkal. Jézus így szólt hozzájuk, vigyázzatok, és őrizkedjetek a farizeusok és szadduceusok kovászától. Ők pedig így tanakodtak egymás közt, nem hoztunk kenyeret. De Jézus észrevette, és így szólt hozzájuk. Mit tanakodtok azon kicsinyhitűek, hogy nincs kenyeretek? Még mindig nem értitek. Nem emlékeztek az 5000 ember 5 kenyerére, és arra, hogy hány kosár maradékot szedtetek össze? A 4000 ember 7 kenyerére sem emlékeztek, és arra sem, hogy hány kosár maradékot szedtetek össze? Miért nem értitek meg, hogy én nem kenyérről beszéltem nektek? Őrizkedjetek a farizeusok és szadduceusok kovászától. Ekkor értették meg, hogy nem azt mondta, hogy a kenyér kovászától óvakodjanak, hanem a farizeusok és szadduceusok tanításától. Isten áldja meg szívünkben az igét, hogy hallgatva megértsük, befogadjuk és meg is tartsuk azt. Most csendesedjünk el, imádkozzunk. Mennyei Atyánk, Istenünk, köszönjük neked az Isten tisztelet lehetőségét. Azért jöttünk, hogy tiszteljünk téged, hogy neked szolgáljunk, itt a te házadban, a gyülekezet közösségében. És a te Zsoltárod rögtön arra indított bennünket, hogy akik neked akarunk szolgálni, azok téged áldjunk, téged dicsőítsünk. Dicsőítünk téged, mert te vagy az Úr, nincs nálad hatalmasabb ezen a földön. És szeretnénk megvallani, Urunk, most is, ezen a vasárnapon is, egy olyan világban is, amikor sok minden hatalmasabbnak látszik a hitnél. Sok minden úgy tűnik, hogy elszabadult. Mi akkor is megvalljuk, és hittel látjuk, hogy te vagy az Úr. Te tartasz kézben mindent, és bár nem értjük, hogy mi miért történik sokszor körülöttünk, de hisszük, hogy semmi nem történhet, amire te engedélyt ne adtál volna. És semmilyen gonosz nem származik tőled, mert te jó vagy, Urunk. És mégis a gonosz is csak azt teheti, amit te megengedsz. És hogy te meddig tűröd, hogy meddig hordozod ezt, meddig vársz, azt csak te tudod. És mi szeretnénk, Urunk, veled várni, és benned hittel és bizalommal, türelemmel lenni. A szenvedéseink, a nehézségeink között is, hogy ezzel is téged dicsőítsünk. Köszönjük az igét, amivel köszöntöttél bennünket. Jó az Úr. Ismeri a hozzá folyamodókat, a benne bízókat. Szeretnénk ilyen hozzád folyamodók lenni, Urunk, ilyen benned bízók. És szeretnénk, hogyha a szívünk lázadása és engedetlensége nem fordítana szembe bennünket veled. Urunk, könyörülj rajtunk,
Te szólíts meg bennünket a Te szereteteddel. A Te igédre és jelenlétedre szomjazunk. Hadd szóljon az az ige, ami a Te szavad hozzánk. És hadd tapasztaljuk meg a Te szent lelked jelenlétét, ahogy meg is ígérted, ahol a Te néped összegyülekezik, őszinte, nyitott szívvel Te feléd, ott Te ott vagy. És ahol Te ott vagy, ott mi gyógyulunk. Erre a gyógyulásra van szükségünk. Nekünk, Urunk, nekünk van szükségünk változásra. Sok mindenkiről meg tudjuk mondani, hogy nincs a helyén, meg kéne változnia, de Te mindig arra mutatsz, hogy igazán nekünk azt kell meglátni, hogy nekünk mibe kell változnunk. És köszönjük, hogy a változás útját is megmutatod. Így vagyunk most itt. Vigasztalásra, vezetésre, megerősítésre váró szívvel, és tudjuk, hogy mindez nálad van. Áld meg Isten tiszteletünket. Adj nekünk nyitott szívet, hogy veled akarjunk találkozni, és veled találkozhassunk a testvérek közösségében. Jézus nevéért kérünk, hogy hallgass meg imádságunkat. Amen. 834. dicséretünk első versét énekelve készüljünk az ige hirdetésére és hallgatására. 834. dicséretünk első verse így kezdődik. Ébredj bizonyságtévő lélek, a várfalakra őrök álljanak. Ébredj bizonyságtévő lélek, a várfalakra őrök álljanak, kik bátran szólnak, s harcra készek, ha éj borul le, vagy ha kél a nap. Hívásuk zengjen messze szerte szét, az Úrhoz gyűjtve népek seregét. Isten igéjét, melynek alapján az ő lelkét segítségül hívva az ő üzenetét szeretném ma hirdetni a gyülekezetben. 3 szentírási helyről olvasom, különösen is kiemelve a harmadikat. Máté evangélium a 16. részéből az 5.-6. verset, ezt már hallottuk egy hosszabb ige szakaszban. Majd Máté evangélium a 4. részéből a 4. verset, és végül János evangélium a 4. részéből olvasom a 31-től 34-ig terjedő verseket. Az igéket a hirdető lapon olvasva is figyelemmel kísérhetjük. Amikor a tanítványok átmentek a túlsó partra, elfelejtettek kenyeret vinni magukkal. Jézus így szólt hozzájuk: vigyázzatok, és őrizkedjetek a farizeusok és szadduceusok kovászától. Máté evangélium 4. részéből így szól hozzánk az ige. Ekkor odament hozzá a kísértő, és ezt mondta: ha Isten fia vagy, mondd, hogy ezek a kövek változzanak kenyérré. Ő így válaszolt: meg van írva, nem csak kenyérrel él az ember, hanem minden igével, amely Isten szájából származik. És végül János evangélium a 4. részéből a samáriai asszony történetének a végéről olvasom az igét. Kérték őt a tanítványai: mester, egyél. Ő pedig azt mondta nekik: nekem van eledelem, amit egyem, amiről ti nem tudtok. Tanítványok erre egymást kérdezték: valaki talán hozott neki enni? Jézus ezt mondta nekik: az én eledelem az, hogy teljesítsem annak akaratát, aki elküldött engem, és bevégezzem az ő munkáját. Az én eledelem az, hogy teljesítsem annak akaratát, aki elküldött engem, és bevégezzem az ő munkáját.
Szeretett gyülekezet, mindhárom ige, amit felolvastam ma, az ételről, kenyérről szól. Értjük a példázatot talán. Az étel az életfeltételünk, hogyha hosszú távon nélkülöznünk kell az ételt, akkor leépül a szervezetünk, megbetegszünk és meghalunk. Ez az erőforrásunk, hogyha éhezünk, akkor legyengülünk, és nagy elfáradás után, hogyha az ember mondjuk egy egész nap nem eszik, egy egészséges étkezés helyre tudja állítani a vércukor szintet, és energiával tölt fel. Szerintem ezt mindannyian ismerjük, ezt a tapasztalatot. És az étel a megelégedés forrása is a testünknek. Üres gyomorral feszült, elégedetlen, ideges az ember. Így, amikor eszik, akkor kicsit megnyugszik és békésebb lesz, utána talán nehéz dolgokról is könnyebb beszélgetni. Ezért szokták azt mondani, hogy fehér asztal mellett jó megbeszélni az élet nagy dolgait. Kiváló példa az étkezés példája az életünk alapszükségének a megmutatására. A János evangéliumából felolvasott szakaszt közvetlen megelőzően Jézus a samáriai asszonnyal beszélget az élő vízről. És aztán jönnek a tanítványai, és enni hoznak Jézusnak, és aztán ővelük kezd el beszélgetni az ételről, a lelki eredelről. És amikor ezt teszi Jézus, akkor az első, amire oda kell figyelnünk, hogy a megrögzötten anyagi szükségekre koncentráló ember figyelmét mindig a teljes élet szükségére fordítja. És mondhatnám azt is, hogy a lelki szükségre, ha nem értenénk félre, testet és lelket nem kell kijátszanunk egymással szemben, mind a kettő fontos Istennek. A teljes életünk szükségletére irányítja Jézus a figyelmet. A tanítványokra számtalanszor rá kell szólnia Jézusnak, mert nem látnak tovább a testük szükségein. És Jézus rendszeresen áttereli a figyelmüket a testi eredelről a lelki eredel, az élet alapvető szükségére. Itt ezekben az igékben is, amit felolvastam, ezt látjuk. Nem azt mondja Jézus, hogy az étel nem fontos, hogy arra nincs szükség. És itt sem azt mondja, és azt sem mondja, hogy neki nincs szüksége a testének a táplálásához ételre. Valóságos emberként járt itt köztünk Jézus, és nagyon is elfáradt, nagyon is megéhezett, és szüksége volt neki is arra, amire nekünk szükségünk van. Tehát nem azt mondja Jézus, hogy nincs szükségünk ételre, hanem arra hívja fel a figyelmünket, hogy mi túlságosan csak az ételre, csak a földi kereteinkre, csak az anyagi jólétre koncentrálunk. És mindeközben szem elől tévesztjük az egész életünk alapvető szükségét. Erre tanítja a tanítványokat, és jó, ha meglátjuk, hogy a mai fogyasztói kultúrában, amiben élünk, különösen is szükségünk van erre a figyelmeztetésre. Mert mi nagyon könnyen alárendelünk mindent a vélt vagy valós anyagi szükségeknek, és nagyon könnyen úgy járunk, hogy az élet alapvető szükségével nem is marad időnk foglalkozni. Nagyon gyakran az történik, hogy az életünk alapvető motorja, mozgatója, a döntéseink gyökere az az anyagi jólétre való koncentrálás. Nagyon sokszor ilyen szempontból hozzuk meg a döntéseket. Soha ilyen jó anyagi körülményeink nem voltak, mint manapság, és mégis veszélyben van az életünk, bár jól lakottak vagyunk, mégis éhezünk, és folytathatnám tovább, hogy bár sokat szórakozunk, mégis mindig fáradtak és kimerültek vagyunk. Jézus világosan tanít arról, hogy figyelnünk kell az élet alapvető szükségére. Isten gondoskodik a testünk szükségeiről is, mint egy ráadásképpen. Erről Jézus tanítja a tanítványait szavakban is, meg szemléltető oktatásban is. Ugye itt is emlékezteti őket, ahogy a hosszabb igét olvastuk, hogy amikor 4000 éhes emberrel, vagy 5000 éhes emberrel találkoztak, ugye 2 történetet is leír az evangélium, és nagyon kevés ételük volt,
Isten gondoskodott a szükségeikről. Jézus megáldotta azt a kevés ételt, és elég lett annak a sok embernek. Nagyon sokszor tanít minket is erre, hogy ne tévesszük szem elől a hangsúlyt, az életünk, az egész életünk szükségének a kérdését. És tanít az igehirdetésben, de szemléltető oktatásban is részesülünk. Ugye, hogy hányszor volt már olyan tapasztalatunk, hogy baj volt, nem tudtuk, hogy oldódik meg, mert anyagi forrás, erő, valami, ami kellett, hiányzott, és Isten megoldotta. Nagyon sokan vagyunk, akik ilyesmikről be tudunk számolni, el tudjuk mesélni, hogy ez történt velünk. Aztán elfelejtjük, és megint aggódunk, és megint erre kezdünk koncentrálni. Figyelmeztet bennünket, hogy ne felejtsük el a lényeget. Nem csak a testünknek, hanem az egész életünknek egészséges erőforrásra van szüksége, és fölteszi nekünk ezt a kérdést, hogy ha csak a múlt hetünkre gondolunk, gondoljuk végig, hogy mennyit foglalkoztunk az anyagi szükségekkel, a földi keretekkel, és mennyi időnk maradt a lelkünk, vagy az egész életünk Istenre szorultságával foglalkozni. Gyökösi Endre írja le egy helyen önvallomásszerűen azt a példát, hogy egyik reggel, amikor nem sok ideje volt igét olvasni, kertjét tette rendbe egy szabadnapon, egy akkumulátoros szegényíróval vágta le a gazt a téglaszegélyek mellett, és lemerült a gép. Hát azt mondja, föltettem a töltőre, gondoltam, hogy amíg töltődik a gép, addig én is olvasok igét, imádkozom. Majd amikor túl volt rajta, akkor újra vette a gépet, elkezdett dolgozni, és néhány perc múlva újra lemerült. És úgy megszégyenültem, hogy hát ennyi idő alatt a gép se tudott föltöltődni, én meg ennyit szánok az Istenre. Csoda, ha lemerül az életem. Látjuk ezt a hangsúlyt? Ha visszanézünk itt az elmúlt időszakunkra, miről szólt az életünk? Jézus fölhívja a figyelmet a teljes életünk alapvető erőforrás szükségére. És akkor figyeljünk most arra, mert erről beszél ez az ige, és nagyon fontos megértenünk, hogy mi is az az erőforrás, ami a teljes életünket táplálja. Mi az, amiben békességünk van? Mit nevez Jézus ennek? És persze föltehetjük közben magunknak is a kérdést, hogy te mit tekintesz ilyen erőforrásnak? Te mit nevezel ennek? Nem mindegy, hogy mi az erőforrásunk, mert mindannyian töltekezünk valamivel, mindannyian meg akarjuk találni a békességet, a megelégedettséget valamibe, de nem mindegy, hogy miben. És nem csak az anyagi világban tudunk eltévedni ilyen szempontból. Múlt héten készült egy cikk a Néplapban, majd talán ezen a héten jelenik meg, az ökumenikus imahéttel kapcsolatban, és Szatmár István tiszteletbeli presbiter testvérünk, a cikk írója, 3 lelkésznek tette fel azt a kérdést, hogy vajon válságban van-e a kereszténység Európában, Magyarországon? Ez volt az egyik kérdés. És végig gondolva ezt a kérdést, én azt válaszoltam, nyilván csak részleteket mondva ebből, hogy az emberek nem vallástalanok lettek ma Európában, Magyarországon, hanem más vallásúak. Valami másban keresik az életük erőforrását. És a megoldás az nem az, hogy az életünknek legyen egy vallásos területe is. Az nem megoldás. Az még nem megoldás, hogy kezdjünk el járni templomba. Persze fontos, meg oda vezet az Istenhez, hogyha az Isten igére figyelünk. De az életünkben fölveszünk vallásos szokásokat, és közben ott a mélyen a motor, az változatlan marad. Ha valami másban látom az erőforrásomat, mint az Istenben, akkor igazából nem változott meg az életem. A Biblia azt mondja, hogy meg kell térnünk, és ez azt jelenti, hogy az Istennel való kapcsolat, az ő erőforrása határozza meg az életünk minden területét. Az életünk egész területe oda kerül a kezébe. És az a kereszténység, amelyik ezt komolyan veszi, az lehet, hogy értetlenségtől, meg üldözéstől szenved, lehet, hogy kisebbségben van, de ha soha nincsen válságban. Mert az mindig élő és mindig erős. Isten erejéből töltekező. Szóval a legfontosabb kérdés az, hogy mi az erőforrásunk, mi az, ami bennünket hajt
belülről. És Jézus, amikor saját magáról beszél a tanítványainak, akkor nyilván beszél a saját egyetlenszerű szolgálatáról, de mégis példaként állítja magát oda a tanítványok elé. Meg elénk is. És valami olyasmiről beszél, hogy ami neki erőforrás, az nekünk is erőforrás lehet. Ez egy kulcsfontosságú dolog, hogy ezt megértsük. Figyeljünk az igére. Mit mond Jézus? Mi az élet erőforrása? Mi az élet békessége? Mi az eledel, ami az egész életünket táplálja? Szolgálat vasárnapját tartjuk most a gyülekezetben, és adódik a válasz, hogy hát az Isten tisztelet, ugye? Az Istennek való szolgálat, az az erőforrás, erről beszél Jézus is. És tényleg így van, ez az erőforrás, de mit jelent? Ezt megint csak kulcsfontosságú, hogy megértsük, hogy beszél erről Jézus. Fontos meglátnunk ebben az igében, hogy Jézus nem azt mondja, hogy az az erőforrás, hogy teszek valamit az Istenért. Még csak nem is az, hogy mindent az Istenért teszek az életemben, hanem az az erőforrás, és figyeljünk, hogy az ő akaratát teljesítem, és az ő munkáját végzem. És ez a kettő, ez nagyon nem ugyanaz. Teszek valamit az Istenért, akár mindent az Istenért teszek, ez nem feltétlenül ugyanaz, mint hogy az ő akaratát teljesítem, és az ő munkáját végzem. És ma ezt kell megértenünk. Testvérek, vannak emberek, akik nagyon sok mindent tesznek, ők úgy vélik, hogy az Istenért, és mégsem az Isten akaratát teszik. De mondhatnám így is, hogy igen, nagyon sokszor fáradozunk az Istenért, és mégsem az ő akaratát tesszük. Egy evangéliumi történet leírja, hogy egy kedves baráti családnál van Jézus, és ott van két lánytestvér, Márta és Mária, és az egyik készíti ott a vacsorát, ebédet, valamit, nagyon-nagyon buzgolkodik, nagyon el is fáradt közben, és Jézus ezt mondja neki: Márta, Márta, sok mindenért aggódsz és nyugtalankodsz, pedig kevés dologra van szükség, valójában csak egyre. Jézus azt mondja ezzel, és ez egy nagyon furcsa mondat, de ezt fontos, hogy megértsük, hogy értem dolgozol, és mégsem az én akaratomat teljesíted. És ha ismerjük a történetet, akkor tudjuk, hogy Márta életében megjelennek bizonyos tünetek, amik erről árulkodnak. A halálos fáradtság, a megfelelési kényszer és az elégtelenségi érzés, ami kiborítja, szorongással tölti el őt, a testvére iránti neheztelő számonkérés, meg ítélgetés, hogy bezzeg ő ott ül és csak hallgatja Jézust. Ugye ismerjük ezeket a tüneteket, és már nem csak Mártáról beszélek. Meg azt, hogy egy idő után az ember szervezete elkezdi magának lopni a pihenés pillanatait, és azok általában nem építenek. Értem, dolgozol, és mégsem az én akaratomat teljesíted. Van ilyen. Amikor azt mondja Jézus, hogy vigyázzatok és őrizkedjetek a farizeusok és szadduceusok kovászától, akkor erre figyelmezteti a tanítványait, hogy a nép akkori vezetői, farizeusok, szadduceusok, két vallásos csoport, mind a kettő vezetőcsoport, tiszteletre méltó, ráadásul politikailag egymásnak ellentétei is, meg vallási felfogásba is, de hogy pontosan ebben vannak, hogy azt gondolják a maguk helyén, hogy mi az Isten akaratát tesszük, és közben pont azt nem ismerik fel, hogy kit küldött az Isten. Pont ők feszítik keresztre Jézust, a Messiást. Annyira buzgolkodnak az Istenért, hogy megölik az Isten küldöttét. Azt olvastuk ma Náhum könyvében, ha valaki nem olvasta Bibliaolvasók alól, szerint ajánlom, nagyon megrázó a mai rész, hogy azt mondja az Úr Asszíriának: mit terveztek ti az Úr ellen, ha ő véget vet valaminek, nem lesz szükség még egy csapásra, bármilyen erővel is próbáltok Isten ellen cselekedni, Isten meghiúsítja azt. Sokszor az ember nagyon akar, nagyon teszi, nagyon dolgozik, és pont emiatt törik össze. Ott vannak Isten ellenségei, de ott vannak Jézus tanítványai is.
Péter, amikor a Gecsemáné kertben kardot ránt, előttünk van ugye a jelenet. És Jézus azt mondja, én nem kértem ilyet. Tedd el a kardodat. Mert hogyha most nem történik meg az, ami történni készül, akkor hogy teljesednének be az írások? Akkor hogy teljesíteném be azt, amiért jöttem? Hogyha nem hagynád abba azt, amit éppen most értem teszel, akkor hogy teljesedne be az Isten akarata? Megrázó ez, hogy ilyen is van. Vizsgáljuk meg magunkat, hogy amikor azt gondolom, hogy Isten akaratát teszem, valóban azt teszem-e, és mi munkál bennem olyankor. Hogy olyankor mitől várom a tápláltatásom, a megelégedésem, a békességem, valóban attól-e, hogy az Isten akarata megtörténik, vagy én elvesztem a kontrollt, és azt próbálom visszanyerni, vagy nem tudok nemet mondani egy kérésre, mert félek, hogy akkor nem tartanak elég jónak. Sok minden jó, ha megvizsgáljuk magunkat, hogy mi van ott belül. Ahhoz, hogy teljesítsem Isten akaratát, és az ő munkáját, ahhoz az első és legfontosabb dolog, hogy megértsem, hogy ő mit akar. Hogy mi a terv, hogy mind dolgozik ő. Ha megfigyeljük azt, hogy mi volt Jézus erőforrása, akkor igazából ezt látjuk. Persze Isten fia volt, de mégis emberként élt itt a földön, és hogyha elgondolkoztam a Samáriai asszony történetén, hogy micsoda ereje van Jézusnak, hogy elbeszélget egy asszonnyal, akinek abszolút válságban van az élete, és ott valami megváltozik. De jó lenne, ha ilyen erőm lenne. De honnan volt Jézusnak ilyen ereje? Azt mondja az evangélium, hogy mielőtt Jézus tett volna valamit, azelőtt imádkozott. A tettei az imádságban gyökereztek. Hogy Jézus ereje nem a teljesítményében volt, nem a tetteiben, hanem az atyával való kapcsolatában. Figyelt az atyára, amikor imádkozott, és éppen ezért az atyára figyelt akkor is, amikor cselekedett. Az ő kezében volt a szíve. És ez az imádság, ez annyira más volt, mint a mi imádságaink, hogy a tanítványai kérték, ugye, hogy taníts minket imádkozni, taníts minket úgy imádkozni, hogy te imádkozol, hogy az tényleg erőforrás. Tehát Jézus minket is erre tanít, hogy ahhoz, hogy teljesítsem az Isten akaratát, a legfontosabb, hogy meghallgassam őt. Mi a terv, Uram? Mind dolgozol te? És hogy ezt magamévá tegyem, és ez járjon át engem. Enélkül minden erőfeszítésem fölösleges. Nem csak kenyérrel él az ember, mondja Jézus, hanem minden igével, amely Istentől származik. Mit jelent ez? Azt, hogy úgy imádkozom, és úgy figyelek az igére, hogy közben az Isten akaratát, az Isten gondolkodás módját értsem meg. Az evangélium gondolkodás módját, ami gyakran feje tetejére állítja az én gondolkodásmódomat, mert az én gondolkodásmódom a feje tetején áll, és meg kell fordítani. Az evangélium leglényegét kell legelőször is megértenünk, hogy erőforrásunk lehessen az Istennel való kapcsolat. Amikor Jézus arról beszél, hogy én annak az akaratát teljesítem, aki elküldött, és annak a munkáját végzem be, akkor részben csak arról beszél, ami csak az ő küldetése. És nekünk föl kell ismernünk azt, hogy ő bevégezte, elvégezte. Nekünk nem kell megváltanunk a világot. Ez a legfontosabb fölismerés. És nem kell megváltanunk saját magunkat sem. Mert ezt Jézus már egyszer mindenkorra megtette a halálával és feltámadásával, és erre ő kimondta azt, hogy elvégeztetett, be van fejezve, ehhez nem lehet hozzátenni semmit. És mi azzal tudunk belesimulni az Isten akaratába, hogyha az önmegváltási, meg a világ megváltási kísérleteinket letesszük, és rábízzuk magunkat arra, amit Jézus elvégzett. Ezen kívül nincs üdvösség. Ez is furcsának hangzik, de sokan éppen a hatalmas igyekezetük miatt veszítik el az üdvösséget. Mert majd én megoldom, majd én bebizonyítom, majd én teljesítem a törvényeket, és majd én megmutatom, hogy rendbe tudom hozni az életemet.
Nincs szükség megváltásra. Így veszítik el nagyon sokan az üdvösségüket. Ez a farizeusok és szadduceusok kovásza. Ma az Új Szövetségben olvastuk, Jézus azt mondja, ha vakok volnátok, nem volna bűnötök. De mivel azt mondjátok, látunk, megmarad a bűnötök. Értjük? Azt kéne beismerni, hogy bajba vagyunk és segítségre szorulunk. És mivel ezt nem tudjuk megtenni, és nem merjük megtenni, és bizonygatjuk a vallásosságunkkal, a jó cselekedeteinkkel, a mások ítélgetésével, meg nem tudom még mivel, hogy de én megoldom. Így veszítjük el az üdvösséget. Jézus megváltott. És ha erre nem tudod rábízni magad, az a legnagyobb baj. Az evangélium gondolkodásmódja az, hogy az Isten akarattal mondja Jézus azt, hogy higgyetek abban, akit ő elküldött. Higgyetek. Bízzátok rá magatokat. És a hívő életben, amikor ezt már elfogadtuk, akkor is olyan fontos meglátni, hogy ebben a szabadságban élhetünk. Hogy az életünk teljessége nem a saját teljesítményünktől függ. Csak ez fog felszabadítani a szeretetre. Mert amíg én akarok teljesíteni, addig nem tudok szeretni. És minden, ami megfelelési kényszer, meg önbizonygatás, az nem szeretet. És azt mondja Pál a szeretet himnuszában, hogy ami nem szeretet, az csak por és hamu. Mondjam azt, hogy kamu. Mennyiszer vagyunk ebben. Amit te erőlködsz, az nem viszi előre Isten országát. Azt mondja Jézus, hogy az az én erőforrásom, hogy az ő akaratát teljesítsem, és az ő munkáját végezzem be. És hogyha szabad vagyok abban, hogy én rábízhatom magam arra, amit Jézus már elvégzett, hogy nem az én teljesítményem lesz a kérdés, a végén sem, meg ma sem, hanem az, hogy azt mondhatom, hogy Uram, Jézus Krisztusért vagyok a te kedves gyermeked, igazságot kaptam ajándékba. Na így ebben a szabadságban, a hívő életben imádkozom, figyelek az igére, az ige aktuális gondolkodásmódjára, és keresem, hogy mi az Isten akarata. És testvérek, a hívő életben meg szolgálatban is figyelnünk kell erre, hogy Isten elmondja, hogy mit akar. Szól az ige. És sokszor itt van a legnagyobb bajunk, hogy mi nem figyelünk rá. Mert azt hiszem, hogy én már tudom, és nem figyelek. Vagy felületesen figyelek. Hányszor átélhetjük azt a bosszúságot, mondjuk a legkisebb vezetőhelyzetben is, amikor ránk van bízva egy feladat, és segítenek nekünk, és elmondjuk, ugye, hogy kell csinálni, mi a feladat, és a segítő azt mondja, igen, tudom, és megy, és csinálja az ellenkezőjét. Azt hisszük, hogy tudjuk. Csak nem azt tudjuk, ami a feladat. Nem az a kérdés, hogy hányszor olvastad a Bibliát. Nem az a kérdés, hogy hányszor hallottál már egy-egy gondolatot egy igehirdetésben, hanem az a kérdés, hogy érted-e itt és most, hogy mit akar az Isten, hogy mit készül tenni, hogy mi az ő terve, hogy mi az ő munkája. És ez mozgatja-e a szívedet. Nem csak az, hogy mi tűnik általában jó cselekedetnek, hanem hogy itt és most mire kell igent mondani, és mire nemet. Számtalan lehetőségünk van. Mi az, ami az én dolgom? Figyelek, hallom. Figyelek arra, amit Isten mond, megértem, befogadom, és persze aztán teszem, aztán végzem. Ezt mondja Jézus. Az engedelmesség nagyon fontos. Megbízom az evangéliumban, de ez nem semmit tevő vallásosságot jelent. Az, hogy Jézus mindent elvégzett, az nem azt jelenti, hogy én semmit tevésben élek, hanem azt jelenti, hogy amit teszek, az mind hála, és mind az ő akaratára való ráhangolódás lehet. Keresztkérdések alkalmon többször beszéltünk arról, hogy a megtérés azt jelenti, hogy átadom Istennek az életem irányítását. És most a múlt héten volt egy kérdés, hogy de hát azért nekem is kell döntenem, nem? Hogy van ez a hívő életben? Hogy átadom az irányítást, akkor nekem már nincs akaratom, már nekem nem kell döntenem. Dehogy nem, erről beszélgettünk, hogy az akaratom az Isten ajándéka. Ő nem azt mondja, hogy ne akarjak semmit,
hanem azt mondja, hogy az akaratomat rendeljem alá az ő akaratának. Nagyon is kell döntéseket hoznom, igeneket és nemeket mondanom, de meg kell tanulnom, hogy arra mondjak igent, amire Isten igent mond, és arra mondjak nemet, amire Isten nemet mond, és ez sokszor sokkal nehezebb, mert lehet, hogy a környezetem se érti, hogy miért csinálom, mert mást várnak tőlem. Azt kell megtanulnom, hogy azt akarjam, amit ő akar, és azt ne akarjam, amit ő nem akar. Hogy azt tegyem, amire ő indít, és azt ne tegyem, amitől ő visszatart. Nem rongybaba effektusban való élet a hívő élet, hogy hát engem lehet rángatni ide-oda, hanem nagyon is akarattal teli, nagyon is döntéseket hozó élet, csak az Isten akaratának alárendelt akarat. És az Isten döntéseinek alárendelt döntés. Az pedig, hogy én alárendelem az akaratomat Istennek, ez megint egy fontos bibliai igazság, ezért nem vagyunk muszlimok, figyeljünk. Ez nem mechanikus, hanem organikus. Ez nem egy ilyen távirányítás, hogyha Allah nem akarja, akkor ne csináljunk semmit, mert akkor úgyse fog menni, hanem egy szeretet kapcsolat, amiben Isten elmondja nekem, hogy mit akar, és meghív arra, hogy bízzam benne, és döntsek én is úgy, és megtehetem, hogy nem úgy döntök. És rombolok magam körül, meg magamban is. De egy ilyen életközösségről van szó. Figyelek az igére, megértem. Engedek neki. És aztán megtapasztalom, ha cselekszem, hogy tényleg úgy van, ahogy Isten mondta, és azt is megbeszéljük, örömmel, hálát adok, hogy Uram, de jó volt. Átélni, hogy velem voltál. Aztán van, amikor nem engedek neki, ugye ilyen is van. És megtapasztalom az engedetlenség rossz ízét. De azt is megbeszéljük. Bocsánatot kérek. És újra kezdjük. Majd holnap máshogy. Egy élő kapcsolat. És minél többet beszélgetünk, minél többet figyelek rá, annál inkább együtt dobban a szívem vele. Ez is természetes. Most kezdődik a házasság hete, sok évtizede együtt élő házaspárok megtapasztalják azt, hogy ha sokat beszélgetünk, sokat cselekszünk együtt, akkor egyre inkább értjük egymás gondolkodás módját. Egyre inkább együtt dobban a szívünk. Így van ez Istennel is. Valaki ezt írta, az imádságban való szorgalom és odaadás az igazi szentség titka. Minden vitán felül nagy különbség figyelhető meg az igaz keresztjének között. Meggyőződésem, hogy 20 esetből 19-ben ez a különbség a személyes imádsággal kapcsolatos különböző gyakorlatokból fakad. Meggyőződésem, hogy azok, akik nem láthatóan szentek, keveset imádkoznak, míg azok, akik előbbre jutottak a megszentelődésben, sokat imádkoznak. Ugye a megszentelődés azt jelenti, hogy Isten akaratát tudom követni. Most Jézus példát adott nekünk arra, hogy az Istennel való meghitt beszélgetés az életformáló erőforrás. Amikor az életünket Isten igazsága, igéje és jelenléte, az ő szent lelke tudja átformálni, áthangolni. Szükségünk van arra, hogy figyeljünk az igére. Szükségünk van arra, hogy időzzünk az ő jelenlétében, mert így hangolódhatunk rá az ő akaratára, és így tudjuk végezni az ő munkáját, és így lehet a vele való életközösség, az Istenben járó élet, az eledelünk, az erőforrásunk. Mert nem csak akkor vagyunk vele, amikor csendességet tartunk, hanem akkor is, amikor a mindennapjainkat éljük. Az ő jelenlétében vagyunk. A Tanúim lesztek sorozatban beszéltünk a múlt héten arról, hogy ehhez Isten adott úgynevezett kegyelmi eszközöket, amikkel az ő igéjére tudunk figyelni, és az ő jelenlétébe tudjuk engedni magunkat. Ilyen az, hogy igét olvasunk és hallgatunk. Ilyen az, hogy imádkozunk. Ilyen az, hogy élünk a sákramentumokkal, az úrvacsorával. Ilyen az, hogy testvéri közösségbe vagyunk.
egymást is tudjuk segíteni abban, hogy az Isten igazságát osztjuk meg egymással, és az Isten különleges jelenlétét ígéri oda, ahol a testvérek együtt vannak egyetértésben. Ilyen a szolgálat, hogy Istenért teszünk valamit, de nem a magunk feje után, hanem az ő akarata nyomán. És ez nem csak a gyümölcse a hívő életnek, hanem az erőforrása is. A szolgálat mindig visszatölt. Amiben halálosan elfáradok, az soha nem szolgálat. Ott valami baj van, ott valamit meg kell vizsgálni. Ilyen az, hogy megpróbáltatásokat is kiállok Istenért. Mert lesznek. De azt mondja Pál apostol, hogy a megpróbáltatás munkája kell szívünkben az álhatatosságot, és az álhatatosság a reménységet, mert szívünkbe árad az Isten szeretete nekünk adatott Szentlélek által. És ilyen az, hogy a jövő reménységén gondolkodom. Itt és most, amikor ilyen szürke napok vannak, amikor szenvedek, amikor támadások érnek, amikor magammal is harcolok, arra gondolok, hogy ő majd meggyógyítja ezt a világot. És örökké vele fogunk élni szeretetben és életben, bűn és halál nélkül. Calvin azt mondta, hogy az örökké valóságon való elmélkedés erőforrást ad a mai nap küzdelmeihez. Az igazi kérdés, hogy figyelsz-e Isten szavára és a jelenlétébe vagy-e, töltesz-e vele időt, engedelmességre kész szívvel, és minden idődet az ő kezébe teszed-e. Hiszel-e abban, akit Isten elküldött Jézusban, rábíztad-e az életedet, az ő akaratát teljesíted-e, az ő munkáját végzed-e, mert ez az élet erőforrása. Adja Isten, hogy amiben ma megszólított bennünket, azt tudjuk továbbvinni, hogy formálhassa az Isten igazsága a szívünket. Amen. Válaszoljunk az igére, testvérek. Most a régi énekeskönyvből mondok egy éneket, ez a 474. dicséret, figyeljük a kivetítőt. Ez a dicséret, ez megvan az új énekeskönyvben is, de más dallammal és más szöveggel. Mi a régit fogjuk énekelni, és figyeljünk a szövegre, mert arról szól, azt tanítja kérni, amire az ige buzdított bennünket, Istennel járni, lakozni, szent élettel illatozni. Istennel járni, lakozni, szent élettel illatozni, igaz hitben nem habozni. Jézus Krisztus taníts, taníts imádkozni. Imádkozzunk. Urunk, tőled kérjük, hogy taníts imádkozni, mert még azt se tudunk magunktól. Mondunk mi imaszövegeket, talán sokat is beszélünk, amikor imádkozunk, és keveset figyelünk rád. Olyanok vagyunk, mint a hétköznapi beszélgetéseinkben, amikor a másik beszél, már azon gondolkozunk, hogy mit fogunk mi válaszolni. És ezért nem találjuk az erőforrást, mert olyan keveset figyelünk rád. Kérünk, taníts minket úgy imádkozni, hogy az átformálja az életünket. Taníts minket úgy imádkozni, hogy figyelünk arra, amit te mondasz. Hogy a te igéd igazsága gyógyítsa ki a szívünket azokból a hazugságokból, amik ott működnek benne, és visznek minket rossz felé, sokszor kiborítanak, sokszor kiállhatatlanná tesznek. Taníts minket úgy imádkozni, hogy ez valóban a te jelenlétedben eltöltött idő legyen. Hogy a te jelenléted, a te lelked, a te szereteted érinthesse meg az életünket. Jóval mélyebb szinten, mint az értelmünk. Formálja át a szívünk mélyét, a tudatalattinkat, az egész életünket. Látásunkat. Urunk, mi nem szeretnénk azt mondani, hogy látunk,
megvalljuk előtted, hogy vakok vagyunk. Van egyfajta látásunk, de az nem jó. Te gyógyíts minket, gyógyítsd a szemünket, gyógyítsd a szívünket. Köszönjük, hogy olyan sokat bajlódtál a tanítványaiddal, és hogy mi velünk is bajlódsz. Van türelmet hozzánk. És olyan jó, hogy ennek a türelemnek a bizonysága az, hogy ma mi itt lehetünk, és szóltál hozzánk. Könyörülj, hogy ne maradjon érintetlenül a szívünk, az életünk. És könyörülj, Urunk, és őrizd meg minket minden olyan vallásosságtól, ami nem járja át az életünk mindennapjait, ami csak egy területe az életünknek a többi mellett. Ne vallásosakká tégy minket, hanem veled élő gyermekekké, akik az életük minden területét veled élik meg. Így hozzuk eléd, Urunk, most az életünket, mindent. Te látod, hogy mi az, ami leginkább foglalkoztat bennünket. Hadd hozzuk eléd mindazt, amiért a múlt hétben hálásak vagyunk. Köszönjük a te gondoskodó szeretetedet, az örömöket, amelyekkel megtaláltál minket, és amelyeket észrevettünk. Köszönjük, amikor egy-egy kapcsolatunkban élhettük meg azt, hogy jó volt találkozni, jó volt beszélgetni, jó volt kifejezni egymás felé a szeretetünket, a megbecsülésünket. Köszönjük, hogy gondoskodtál az anyagi kereteinkről, megélhetésünkről múlt héten is. De eléd hozzuk, Urunk, a hiányainkat is, és könyörgünk is, Urunk, azokért, akik hiányt szenvednek közöttünk. És most szeretnénk eléd hozni azokat, akik gyászolnak ma közöttünk, és az elmúlt héten köszöntek el szeretteiktől, és ezzel a hiánnyal, ezzel a fájdalommal, ezzel a gyásszal vannak itt. Köszönjük, Urunk, hogy ezt az űrt, ezt a hiányt is a te szereteted gyógyítja. Így szeretnénk ma velük együtt újra hálát adni, szeretteik életéért, akiktől elköszöntek, az örök élet reménységében te vigasztalásodat kérni számukra. Imádkozunk, Urunk, azokért, akik betegek, és talán itt vannak úgy, hogy betegség miatt aggódnak, vagy éppen azért nem jöhettek ma el, mert a betegség tartja távol őket, adj gyógyulást a betegeknek, és erőt és szeretetet azoknak, akik ápolják őket, akik imádságukban hordozzák őket, kitartást és álhatatosságot. Imádkozunk, Urunk, gyülekezetünk dolgaiért. Add, hogy ami történik közöttünk, az valóban a te akaratodban lehessen. Őrizd meg minket minden olyan dologtól, amivel a saját akaratunkat nyomjuk, azt gondolva, hogy neked szolgálunk. Segíts, hogy a te munkádat végezhessük. A te igéd és a te jelenléted járja át ezt a közösséget, és így gyógyítsd a mi szívünket, gyógyítsd a mi kapcsolatainkat, és segíts, hogy soha ne az legyen a fontos, hogy mennyit teszünk, hanem az, hogy hogyan. És hogy ez a hogyan, ez hadd legyen az, hogy veled és egymással együtt és egyetértésben. Így imádkozunk, Urunk, most a gyülekezet közösségében és a presbitériumért, a munkatársak közösségéért, a mai istentisztelet után is együtt töltött időért, közös szolgálatunkért és közösségünkért. És imádkozunk azért, hogy te áld meg a mi más felekezetű keresztény testvéreink bizonyságtételét is. Te áld meg, Urunk, a mi nemzetünket. Te áld meg ezt a sok szenvedéstől fájdalmat hordozó világot, adj gyógyulást, adj békét, add, hogy egyre többen hozzád forduljanak és téged hívjanak segítségül. Jézus nevéért kérünk, hallgass meg imádságunkat. Amen. Magunk csendjében vigyük saját könyörgésünket Isten elé.
Most fennállva imádkozzunk együtt, úgy, hogy az Úr Jézus tanított minket imádkozni. Ti azért így imádkozzatok: mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Mindezek után Istennek népe, áldjon meg téged az Úr, és őrizzen meg téged. Világosítsa meg az Úr az ő orcáját te rajtad, és könyörüljön rajtad. Fordítsa feléd orcáját az Úr, és adjon neked békességet. Amen. Foglaljuk el a helyünket, és hallgassuk meg a hirdetéseket. Ma is szeretettel köszönöm meg az úrasztalát díszítő virágot a gyülekezet nevében, és mindazt, amit ez kifejez, minden adományt és szolgálatot, amivel Isten iránti hálából Isten dicsőségére a gyülekezetünket építették a testvérek az elmúlt héten is. Szeretettel hirdetem az előttünk álló heti alkalmaink rendjét azzal, hogy szeretettel várunk ezekre az alkalmakra minden érdeklődőt. Múlt vasárnap kihirdettem azt, hogy kedden reggel 7:30 az igehirdetés kérdéseit beszéljük meg. Ez most is igaz, és hála Istennek többen ezt komolyan vették, eljöttek, és tényleg jó az ige gondolatait továbbvíve beszélgetni, de az összes körünkön nyilván az igével foglalkozunk különböző tematikák szerint, úgyhogy így éljünk ezekkel a lehetőségekkel. Hirdetem azt, hogy jövő vasárnap böjt első vasárnapja van, ezért úrvacsorás istentiszteletre hívjuk a gyülekezetet, itt is és Szandaszőlősön is, és erre készülünk Szandaszőlősön a Biblia körön szerdán, itt pedig csütörtökön és pénteken este 6 órakor a Szeretetszolgálati Központban, ott a Kisházban lesz úrvacsorai előkészítő istentisztelet. Adja Isten, hogy megszégyenüljünk a hitetlenségünk miatt, és ne férjünk el a Kisházba, és az úrvacsorai előkészítő bűnbánati istentiszteletekre is ide kelljen összejönni. Ugye ezeknek az istentiszteleteknek is az a céljuk, hogy az Isten igéjének a fényében, az Isten jelenlétében vizsgáljuk meg magunkat, tartsunk bűnbánatot, és hogy örömmel tudjuk ebben a felszabadultságban, megtisztult szívvel ünnepelni az úrvacsorát, az Úr Jézussal való közösségünk ünnepét. Hirdetem a jövő vasárnap istentisztelettel kapcsolatban azt, hogy Svancer Pál testvérünk fogja az igét hirdetni itt délelőtt a templomban. Szószéket cserélünk, én Szentmártonkátára megyek, mert most lesz Svancer Pálénak a lelkészválasztó közgyűlése, tehát most dönt az ottani gyülekezet az ő megválasztásáról, ezt fogom levezetni, így ebben szolgálok jövő héten, ő pedig ide jön, fogadjuk szeretettel, mint régi kedves ismerőst, aki közülünk indult el, és imádkozzunk a Szentmártonkátai választásért is, hogy Isten akaratában és békességben történhessen meg. Szeretnék a testvéreknek néhány presbiteri döntésről beszámolni, ezt múlt vasárnap elhalasztottuk, most egy picit türelmet kérnék. A presbitérium megtartotta az évelei 2 gyűlését, ami mindig kötelező, sok-sok bizottsági beszélgetéssel együtt, sok időt töltöttünk együtt, és reménység szerint Isten áldotta döntéseket hozhattunk egy akarattal és egy szívvel. Megtárgyaltuk az elmúlt évről szóló missziói, diakóniai és gazdasági beszámolókat, és hálát adtunk azért, hogy Isten az elmúlt 6 évben 2 hatalmas ajándékkal ajándékozott meg minket a külső kereteink tekintetében, a templomot és a parókiát is fölújíthattuk több 100 milliós költségvetéssel, és emellett az elmúlt évet is pozitív mérleggel zárhattuk, ez hatalmas ajándéka az Úristennek. Az anyagi dolgokról való beszámoló mellett 29 beszámolót olvashatott a presbitérium, gyülekezet életének különböző területeiről, az ott szolgálók beszámolóiról, mi történt a gyülekezetünkben. Ebből majd szeretnénk ízelítőt is adni a gyülekezetnek, megnyugtatok mindenkit, hogy nem most,
hanem majd egy megjelenő kiadványban, hogy egy kicsit lássunk bele, mi minden történik, miért adhatunk hálát ebben a gyülekezetben. Anyakönyvi adatainkat szeretném hirdetni, ez ugye régi szokás, általában év végén történik, de mi mindig az év lezárása után tesszük ezt meg. 2023-ban 11 gyermeket és egy felnőttet kereszteltünk meg a gyülekezetben, 14 gyermek és 3 felnőtt konfirmált. 8 pár kérte Isten áldását házassági szövetségére, és 35 testvérünktől búcsúztunk egyházi temetési szertartással az elmúlt évben. A pénzügyi gazdálkodásunkat 15 millió, most kerekítek, jó, 15 millió forintos kezdőkészlettel, 55 millió forint bevétellel és 60 millió forint kiadással zártuk, ebből kb. 30 millió a parókia felújításra ment, tehát ugye a másik fele az a működési költségünk. 10 millió forinttal zártuk az évet, amiből 4 millió az, amit nincs lekötve, mármint hogy kötelezettségekre. És annyit szeretnék még mondani, hogy a bevételeinkből 12,5 millió forint volt egyházfenntartói járulék, és 6 millió forint perselypénz, aminek az adakozását nagyon köszönjük a gyülekezet minden tagjának. Szeretném azt is hirdetni, hogy 2024. évre nem terveztünk nagyobb beruházást. Ez a fellélegzés éve lesz ilyen szempontból a gyülekezet számára reménységünk szerint. Energiánkat és anyagi forrásainkat a gyülekezet építésére szeretnénk még inkább koncentrálni, és ezzel kapcsolatban azt szeretném hirdetni, hogy a sok-sok közösségépítő alkalom mellett egy kiemelt alkalma lesz az évünknek a gyülekezeti tábor vagy hosszú hétvége, amit augusztus 17-től 20-ig tervezünk, és amiben minden generáció részt vehet, és erre már is kérem, hogy írjuk be a naptárba, gondolkodjunk, majd a konkrétumokat hirdetni fogjuk, és lehet jelentkezni rá. Istennel és egymással való közösségünk épülésére szolgál ez az idő. És szeretnénk ebben az évben hálát adni a templom és a parókia felújításáért is. Ezt évek óta halogatjuk, a Covid és egyéb gondok miatt nem sikerült megtartanunk ezt a hálaadó istentiszteletet. Várjuk egyházi vezetőink válaszát, hogy püspök úr mikor tud eljönni hozzánk, várhatóan ősszel lesz. Ezt is majd hirdetjük, imádkozzon a gyülekezet azért, hogy kapjunk ilyen időpontot, és méltóképpen hálát tudjunk adni ezért a 2 nagy ajándékért. Hirdetem azt is, hogy a presbitérium döntése szerint missziói és diakóniai célokra az elkülönített források mellett a gyülekezet külön is adakozhat majd, ezt is majd hirdetjük. 4 évente egy vasárnapi perselypénzünk a missziót szolgálja, egy pedig a diakóniát, aki ezeket a területeket szeretné különösen is támogatni, majd így bekapcsolódhat. Azt is hirdetem, hogy a presbitérium a nagyobb szervezettség és a gyülekezeti szolgálatok terhének megosztása érdekében továbbfejlesztette a gyülekezeti szolgálatok presbiteri vezetésének a rendjét. Az egyes szolgálati területeken vezető presbiterek és gyülekezeti munkatársak koordinálják munkatársi közösséget. Ez majd megjelenik itt vasárnap is, a családi vasárnapok, az úrvacsora előkészítése, presbiteri ebédek előkészítése, és még sorolhatnám hányféle területen. Módosításokat fogadtunk el a vasárnapi presbiteri szolgálatokkal kapcsolatban is. Minden vasárnap az istentiszteleten 3 presbiter van szolgálatban, akiket a névtáblákról ismernek fel a testvérek. Szólítsuk meg bátran őket az istentisztelettel, gyülekezet életével kapcsolatos kérdéseinkkel. Szolgálatban levő presbiterek közül ez most egy új rend lesz, hogy egy presbiter az istentisztelet után a lelkipásztorral együtt készfogással köszön el a gyülekezettől, hogy kifejezzük azt, hogy nem csak lelkész, hanem nem lelkészi vezetői is vannak ennek a közösségnek, és ők is imádságban hordozzák a gyülekezet közösségét. Végül szeretnék röviden utalni az egyházfenntartói járulékról hozott határozatunkra, amit olvashatunk a hirdető lapon is. Röviden összefoglalva a presbitérium úgy határozott, hogy a tavalyi évi ajánlott minimál fenntartó járulék összegeket nem emeli meg. Erre az évre
A presbitérium ebben az évben is felajánlást tett saját fenntartói járulékára nézve. Ez 2024-re összesen 2.420.000 forint, amit a presbiterek vállaltak befizetni az év során. Kéri a presbitérium a testvéreket is, hogy ezt az adományformát vegyük komolyan, és lehetőség szerint ne az év végén, hanem az év során inkább több alkalommal befizetve hordozzuk ezzel gyülekezetünk közös terheit. Ugye ez az a bevétele forrás a gyülekezetnek a perselypénz mellett, amiből tulajdonképpen élünk. Tehát sok téves elképzelést eloszlatva a gyülekezet közvetlen életére nem kapunk állami támogatást, ezt az itt lévő testvérek adják össze, ezért ilyen fontos ez az adományforma, amit név szerint fizessünk be, mert azok szerepelnek a választói névjegyzékünkön, akik felnőtt, konfirmált református testvérek, és ezzel hozzájárulnak a gyülekezet életéhez. Köszönjük a hűséges adakozók odaszánt részvételét gyülekezetünk terheinek hordozásában. Most pedig az istentisztelet végén a 333. dicséretünket énekeljük, és a dicséret után pedig imádkozzunk nemzetünkért a himnuszt énekelve. 333. dicséretünk az Úri imádság feldolgozása, így imádkozzuk újra ezt az imádságot. Mi atyánk, ó kegyes Isten, ki vagy a magas mennyekben.